üdvözlök mindenkit! Sziasztok srácok, üdvözlök mindenkit ebben a videóban! Ma itt van velem a testvérem, ne ütögessé! Na, nyugi van! Ha? Jó, én túlélőben vagyok, mert nem tudom minek talán. És itt építi a havas házikóját. Hát, ja, szóval nem tudok parkolni. Lagosan, szóval én is a pajzsot lesz a mindenki. Ilyen szeket adott, az nyilván sokat nem. A csonti fölvettesztél meg így megkaladoztam. És hát rajta volt, nem tudom. Azt még egy alvilágérc kardos csontival is meg kellett harcolni, és nem tudok felugrani. Hát ez hogy? Ne segítsél! Csak laggolok. Mert telefonom kicsi, meg réges, így laggolok. Úgyhogy inkább... Ja, ne köpjél. Jó, okos. Istenem. Nekem miért kellett egy robbantgató TNT-vel? Ah. De nem az, azt a sok TNT-t. Na. Vedd azt a sapkát, meg akarom nézni, hogy néznek ki. Vedd azt a sapkát. Na, nézd meg ide rendesen. Menő. Kis karácsonyi skin, hát nekem a skinem, aki még nem tudta volna, az így néz ki. Igen. Kösz a telefont! Na, inkább lerakom. Kicsit hideg van ide bent. Hogy nézel ki? Emeld fel a fejed? Emeld fel a fejed? A Minecraftba. És hát nézd fel az égbe. Hallod, Lili? Rózsaszín a nyakad, meg fekete. Gégefő. Azért még egy fej, de mindegy. Ha valaki még nem látta volna az érházamat, akkor azt is bemutatom. Mindjárt visszatérünk hozzá is. Én most direkt túlével váltottam, mert... Ja. Szóval... hol is van az érházam? Ja, ott volt. Lesz még videó a haverommal is, mert most van képen, most már Minecraft is lehet, hogy olyan videót is fogok csinálni, ahol ilyen túl sokat beszélek. Lesz olyan videó, ahol megnézzük, hogy hogyan Minecraftozik gépen, de én az biztos, hogy jól. De amit kirakott, és nézzétek meg, írjatok fel rá is, itt rá, mert mi haverok még. Iron Wolf, a neve youtuber is, itt van Brasszozva. Megjelent az én házam, de megéri. Lesz még olyan videó, az évkészülésben lesz, vagy egy ilyen természet videós. Sőt, miről beszélek? Szombaton, holnap a mágnes horgászat, vagy vasárnap mágnes horgászni megyünk. Azt a videót én... Mi ez a creeper? Te madár? Jó, mindegy. Igen, szóval lesz olyan mágnes horgász videó is. De hogy kirakott a YouTube-ra nála, hogy végre van lett a Hyper, azt a videót én csináltam, én nyitottam ki. Hát felrakta az én cuccomat, szóval Lili, mondanál valamit? Bocsánat. Nem te! Te, Lili, igen, de nem is te voltál az. Lehet, hogy lesz neki YouTube csatornája, de inkább nem. Szóval, ja. Mert az, hogy Lili csatorna, az... Igen, Lili-nek nevezik, de inkább nem lesz Lili csatorna a neve, mert az... Hogy hangzik? Lili vlog. Az még mindig jobb. Igen, kicsit veszel, tudom. Mi az Isten? Sorakoznak a zombik. Inkább nem ugrok rá, inkább csak oda kéne. Beverem a fejemet, tudom. Nincs! Bemagoltam. Hello, villager barátom. Hát te villager barátom, hogy kerültél oda be? Beleáll a vízbe, de nem hal meg, szóval kettő is. Oh my god. Olyan van. Ez az ő világa, ő épített mindent körülbelül meg TNT-zet. Én alig csináltam valamit. Igen, ez az. Ó, te. De most így... Nem tudom. Ott a neve. Hát most én is építettem így. Jó van.
És ott én is építettem itt néhány dolgot. Volt itt egy YouTube stúdió. Az a ház, ugye mutatom. Az a ház, ott az a szürke kőtéglából, az felrobbantottam, mert háznak akart elnézni, és ez egy YouTube vlogger hely. Szóval, ja. Ez most egy kicsit hosszabb videó lesz, mert nem akarok ilyen rövideket, mint a többi videóim, hogy ilyen 5 perces videókat fölrakok. Arra szokott lenni a legtöbb videó, a hardcore, meg ezek. Úgyhogy, ja! Most nem érdekel Lili egy percre. Nem adtam nevet magamnak, mert minek most. Hoppa! Hoppa! Itt a megkívültére építettem. Tehát, hogy kicsit nem szó magad be a kampusnak, gondolom a játékot. Szóval, ja. Minden van itt. Minden jóság. Oké. Nem mutattam, hogy mi van ebben, de ezt nálam mutatnám meg. Bár, hát ez olyan dolog. Akkor egy kicsit csalok. Jó! Mi volt az a repülő Steve? Na mindegy. Hol vagy? Állj meg! Tudom. Most azt nem tudok csinálni, hogy az ő szemszögét látjuk, azt nem tudom, hogyan kell. Ne, várjál már egy picit. Ez micsoda, Lili? Csak nem egy Happy Meal menü. Átütt a fakar belőle. Az volt a játék igazából a Happy Meal menüben, de akkor nem. Na, akkor itt kéne még csinálni. Én úgy érzem. TikTokon majd a leírásba meg fogom mutatni, és leírni. Nem az, mindegy, hagyjuk. Na, szóval. TikTokon lesz a leírásba. Nagyon jó videói vannak. És ott a kutyámról is szoktam videót csinálni. Szóval megéri bekövetni is. Aki bekövet, azt vissza is követem, az oda-vissza megy igazából. És like-olom 10 videóját. Vagy itt a beszí velem. Te nem vagy videós, és egyelőre én most videót csinálok tényleg, és megy YouTube-ra. Te nem. Lili, nem beszélj! Te nem raksz fel videót YouTube-ra, neked azt sem tudod, hogyan? Na azért, mert neked nincsen. Dani? De ne csináljuk, de én nem úgy csinálok, tényleg, nézd meg! Látod? Megy videóra, szóval... Oh. Tehát majd filmek is lesznek ezen a csatornán, ami nekem öröm. Isten, mit kell még csinálni? Tehát most nem tudok semmi ötletet. Szóval, adjatok valami ötletet.
Szóval srácok, adjatok légy valami ötletet nektek, mert nekem is én nem tudok ötletet kitalálni most ebben a szent minutumban. Úgyhogy légy adjatok egy kis ötletet, mert akkor igen. Igen. Ja, valami ilyesmi. Nem tudom. Igazából üdvít a csatornám embereknek. Szóval, kezdjük is. Ha szeretnél tartalmakat látni ezen a csatornán, egy királyságos tartalmakat, akkor díszvás dolgotok mit fölközni. 3, 2, 1. És ha ezt megtettétek, most még azt a lájkot. 3, 2, 1. Megtettétek. Köszönöm szépen. Folytassuk is a videót. Na, szóval, visszatérve. Hát, hogyan kéne. Most rap is lesz a csati, nem tudom mikor, meg is kell tervezni. Hát igen, külsőérzetes vagyok. Alex vagyok, és még mindig valahol. Szia! Igen? Nekem kék. Hát figyelj, kedvenc színem a kék, akkor már legyen már kék színű szemem, hát? Tudom, hát mert animation vagyok. Neked? Hát, hallám, várja, basszus, bárány. Neked ilyen, hát kékes, szürkés. Szóval most ilyen játékot tudok látni, külsőérzetes. Úgyhogy elkaphatsz. De nem repülhetsz, és te úgy nem is futhatsz. Vagyis én laggolok, de ő nem, szóval így több elégye van. De futhatsz gyorsan, mitől futsz te ilyen gyorsan? Ugrálsz. Jó. Nem repülhetsz. Jó, szép. Szép. Én túlélőben vagyok, Lili. Te kreatívba, szóval hagyjuk. Ja, beakadtam. Már sem tudom, hol van. Jó, nincs itt. Megfulladok. Hello! Én meg videózok, szóval nyugival. Te nem. De azt sem tudod, hogyan kell. Nem. Légy, te csak azt tudod, hogy hogyan kell Minecraftozni. Hello! Veszel meg itt? Futás! De ne vezzél Manónak ez a név már izé. Akkor ne vezzél már Manónak. Reggel volt. De. És voltak volna a jobb oldal. Kapjál. Nem tudsz elkapni. Hát igen. Oké, várja. Várja picit. Várja. Gyere ide velem. Mutatok valamit. Jó, nem azt akarom. Várjál, elrontottam. Gyere ide mellém. Googoljál ide le. És állj ide mellém, na. Kell úgy mondom, de... Gyere ide mellém. Gyere már.
Ide állj velő. Állj meg. Ja. Úgyhogy srácok, ez a videó ennyi lett volna. Sziasztok! Köszönjük már el, Lili. Úgy